Újjáépítenék az elárasztott Bözödúj falu szimbólumának számító templomtornyot, amely tavaly nyáron omlott le. A tervet az Erdőszentgyörgyi önkormányzat is támogatja, a Bözödúj faluért egyesület pedig már elkezdte a téglajegyek árusítását. Mára már csak az egykori unitárius templom romjai hirdetik, hogy a tó vize egy falut rejt. A római katolikus templom tornya az elárasztást követően több mint két évtizedig a falu rombolás jelképe volt. Tavaly június végén omlott össze, akkor csak a fal maradványai látszottak ki a vízből. Most a magas vízállás miatt nem is találtuk meg a romokat. Erdőszentgyörgy polgármestere szerint az újjáépítés összefogással megvalósítható, hiszen már is sokan felkarolták az ügyet itthon és a határokon túl is. Nem olyan templomokat szeretnénk építeni, ahol Isten tisztelet vagy mise tartandót tartható meg, hanem a szimbólumát szeretnénk visszaadni. Ez természetesen, hogy abból áll, hogy a tornyot vissza szeretnénk építeni oda, ahová az őseink építették, tehát bele a vízbe. Elég nagy kihívás, de viszont én azt mondom, hogy erőnk az van. A torony újjáépítését a Bözödúj faluért egyesület kezdeményezte. A szervezetet két éve hozta létre egy lelkes kis csapat. Céljuk az elárasztott falu fennmaradt értékeinek, kulturális emlékeinek megmentése. A téglajegy ötletét az egyházon keretein belül szokták még használni, és innen vettük át, mivel hogy a templomról van szó jelenleg is, és érdeklődni a Csíksomi búcsú alkalmával elkezdődött gyűjtés kapcsán elég széles körbe sikerült az információt kijuttatni, hogy érdeklődések vannak, de most látjuk, hogy milyen munka előtt állunk. A tervek szerint az újjáépített tornyot egy védőgát venné körül, amely csillapítaná a hullámokat. Ezzel párhuzamosan az unitárius templom romjait is konzerválni szeretnék.